Hogy tudod hozzáérni? Hogy tudod hozzáérni? És hogy tudtak hozzáérni a többi amazonjaimhoz? Hogyan is? Ti Enlilnek még nem ismeritek az összes oldalát. Ugyanis csak úgy tudtak hozzáérni, illetve hozzájuk érni, hogy befolyásolták őket és az elméjüket. Méghozzá azon technikákkal, amiket ti tőlem loptatok! Kócán Pétertől, aki most már Enlil. Leginkább. Hogyan loptátok el tőlem ti? Azon technikákat, amiket használtok, NBH, KBH, titkosszolgálatok, rendőrség, belügyminisztérium, honvédminisztérium és a többiek. Csak nem úgy, hogy megöltétek Kócán Pétert? Vagy úgy? Nem kellett volna. Egyáltalán nem kellett volna ezt tennetek. Ezt sem. Ti nem tudjátok, kivel kezdtetek ki, amikor kikezdtetek. Egy az, Kócán Péterrel. 2. Jézus Krisztussal. 3. Enlillel. Nem tudtátok. De most már tudjátok, és emlékezni fogtok rá nagyon sokáig. És ti hogyan mertetek hozzáérni az Enlil amazonjaimhoz? Csak egy új jelés. Nektek ők a tiltott gyümölcs. Ha meglátjátok őket, ti meneküljetek előlük. Ha megláttok engem, menekültök előlem.